A 2024. január 1-től hatályba lépett, adózókat leginkább érintő változásokról számolt be Mózsik Szilvia, a Tolna vármegyei adó- és vámigazgatóságának szakértője. 2023. december 1-jével emelkedett a munkabérek összege, amely a minimálbér esetében bruttó 266.800 forintot, a bérminimumnál pedig bruttó 326.000 forintot jelent. Érdemes megemlíteni, mert ez mindig számos más változást is maga után von. Például a minimálbér emelkedése miatt nőtt a fogyatékosság, a súlyos fogyatékosság, illetve a betegségek után járó adóalap kedvezménynek a mértéke. Ez 2024-ben havonta 88.900 forint, ez adóban 13.335 forintot jelent havonta. A 25 év alatti fiatalok és a 30 év alatti anyák kedvezménye esetében is az érvényesítési felső határ emelkedett, 576.601 forint lett, tehát eddig az összegig nem kell személyi jövedelemadót fizetniük. Ez akár 86.490 forint adó megtakarítást is jelentett a fiatal részére havonta. Emelkedett az egészségügyi szolgáltatás mértéke, ami 11.300 forintra nőtt, és az illetékekben is történtek változások. A családi otthon teremtési kedvezménnyel megszerzett lakóingatlanoknál már meglévő vízterhes vagyonátruházási illeték aluli mentességet kiterjesztették a kistelepülési csokra is, valamint a csok plusz kölcsönnel megszerzett lakóingatlanok esetében a forgalmi értéknek a 80 millió forintot meg nem haladó részére. Fontos változás január 1-től, hogy a bírósági eljárási illetéket már nem lehet illetékbélyeggel megfizetni, hanem akik elektronikus kapcsolattartásra nem kötelezettek, ők készpénzátutalási megbízással úgynevezett sárga csekken is befizethetik. A gépjárműadózásban is módosításokra számíthatnak a tulajdonosok. 2024-ben nem két részletben kell befizetni, hanem egy összegben, mégpedig április 15-éig. Na most, hogyha a természetes személy, ideértve az egyéni vállalkozót is valami miatt nem tudja egy összegben befizetni, akkor lehetősége van évente egy alkalommal legfeljebb 5 havi pótlékmentes részletfizetést kérni az adóhivataltól. Ennek a kérelemnek a benyújtási határideje június 30-a, és ez fontos határidő, mert jogvesztő, tehát ez azt jelenti, hogy erre vonatkozóan adott évben már nem lehet ilyen irányú kérelmet benyújtani, vagy hát be lehet, csak ugye az adóhivatal akkor már nem fogadhatja el. A személyi és első házassági kedvezményekhez tartozó adónyilatkozatok benyújtásának szabályairól is beszámolt a szakértő. A személyi kedvezményre, a 4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezményére, illetve az első házasok kedvezményére vonatkozó adóelőleg nyilatkozatokat úgy is be lehet már adni, hogy az adózó kéri a kifizetőtől, hogy ezt folyamatosan vegye figyelembe mindaddig, amíg nem kéri a nyilatkozat mellőzését, vagy pedig nem ad be új nyilatkozatot. Na most itt fontos körültekintőnek lenni ez esetben, mert hogyha valami miatt az adott kedvezményre vonatkozó érvényesség, illetve jogosultság érvényét veszti, akkor ezt magunknak kell jeleznünk a munkát kifizető felé, mert előfordulhat, hogyha ezt nem tesszük meg időben, akkor akár egy nagyobb összegű hátralék is felhalmozódhat, hogyha ugye későn veszük észre, hogy az adott kedvezményre már nem voltunk jogosultak. A személyi jövedelemadó bevallással kapcsolatos aktuális információk elérhetők a Nemzeti Adó és Vámhivatal honlapján. 2023-ra vonatkozóan is az adóhivatal automatikusan elkészíti külön kérés nélkül mindenki részére a személy jövedelemadó bevallási tervezetet, de ha valaki a dokumentumot maga szeretné elkészíteni, számára is már elérhető a 23 SZIA bevallás webes kitöltő programja az SZIA oldalon. A személy jövedelemadó befizetési és bevallási határidő mindenki számára egységesen május 21-e. A legegyszerűbb a személyi jövedelemadó bevallás benyújtása az SZIA bevallási tervezettel, ami nem csak magánszemélyeknek készül majd, hanem az egyéni vállalkozók, áfás magánszemélyek, mezőgazdasági őstermelők részére is elkészíti az adóhivatal, csak nekik majd mindenképpen ki kell egészíteniük a tavalyi jövedelmi adataikkal. Akik rendelkeznek ügyfélkapus azonosítóval, azok számára már március 15-től elérhető a tervezet, valamint akiknek nincs elektronikus elérése, ők március 18-áig kérhetik ezt többféle módon az adóhivataltól, az adóazonosítójel és a születési dátum megadásával. Egyrészt SMS-ben a 0630344-4304-es telefonszámon. Itt nagyon fontos az SMS-nek a felépítése. A következőképpen kell kinéznie, nagybetűkkel SZIA, szóköz, adóazonosítójel, szóköz és a születési dátum év, hónap, nap pontok nélkül. Aztán kérhető még a bevallási tervezet postázása a BEFTER formanyomtatványon, a NAV honlapjáról elérhető weboldalon,
kérhető még levélben, ez fontos, hogy viszont tehát postai úton beküldött levélben, mert e-mailben nem fogadjuk el az ilyen irányú levelet. Személyesen az ügyfélszolgálatokon is kérhető, és a 1819-es telefonszámon. Idén a bevallás kitöltő programja is megváltozott, több funkcióval bővült a felhasználók számára. Ezért már azoknak sem lesz nehéz a dolguk remélhetőleg, akik ugye maguk készítik el a dokumentumot otthon. Aki használja ezt a webes programot, ennek a segítségével egyszerűen, kényelmesen otthonról elektronikusan beküldhető a bevallás, de azok is felhasználhatják majd ezt a programot, akik nem ügyfélkapunk keresztül akarják a bevallásukat benyújtani. Mint említettem, megújult és számos kitöltés segítő funkcióval bővült a program, sokkal kevesebb adminisztrációval jár már a használata, a bevallás kitöltőjére szabott lett a felület, a navigáció sokkal logikusabb és egyszerűbb lett, illetve áttekinthetőbb a felület baloldali panelje, amely mintegy tartalomjegyzékként felsorolva tartalmazza az egyes témaköröket. Tehát sokkal egyszerűbb megtalálni az egyes jövedelmi vagy kedvezményre vonatkozó adatokat, stb. Személyre szabott lett a felület, ez azt is jelenti, hogy például a kedvezmények adózó specifikusan jelennek meg, hogyha valaki például 25 év alatti fiatalok kedvezményét csak a 25 év alattiak részére ajánlja fel a program. Aztán, ha valakinek tavaly volt ingatlan értékesítésből bevétele, akkor itt is könnyebb dolga lesz, hiszen az új mezők már kiszámítják az ebből származó jövedelmet és a befizetendő adót. Hogyha valami hiba csúszik a kitöltésbe, akkor a hiba üzenetek pirossal felsorolva jelennek meg, és a felület bal oldalán megjelennek a hiba miatt korrigálandó mezők is. Ha valaki nem szeretné a bevallás kitöltésére felhasználni ezt a programot, nem szimpatikus neki valami miatt, vagy például nem akarja használni a NAV által készített tervezetet sem, akkor továbbra is lehetőség van az általános nyomtatvány kitöltő programmal kitölteni az SZIA bevallásunkat, illetve papíralapon is. A papíralapú kitöltéshez az üres nyomtatvány a NAV honlapján megtalálható, illetve az ügyfélszolgálatainkon is lehet kérni belőle. Ami még nagyon fontos, és megemlíteném, hogy idén is, a korábbi évekhez hasonlóan az 1+1%-ról lehet rendelkezni elektronikusan és papíron is. A lényeg az, hogy a rendelkező nyilatkozat május 21-ig az adóhivatalhoz beérkezzen.